Rám mászik. Konrad. Szia. Szia, Kamilla. Szia. Fogad jó. Halálka kell a halkát. Szia. Na, jössz tovább? Gyere. Gyere. Na. Ott a kókica. Jó napot, tessenek parancsolni a színes kufi akciót! A világ. Melyik? 500 forintba kerül mindössze egy pillanat. Szia, Kamilla. Üld újra. Hú, de néz engem. Ez kék is tud lenni. Az kék is. Az kék. Az kék. Az kék. Az kék. Itt van, nézd csak itt. Sophie, ne lögdös. Ne. Szia, Nyuszi. Ezt az elsítózást vezettem. Úgy, szárdalni. Ott van egy pók. Azt. Érdekes. Gyere. Majd mindjárt itt van. Megvan. Várjál. Itt van. Látom. Mindjárt. De fekete. Júj.
De durva. Ott van valami. Majd mindjárt, jó? Hello! Szia! Szia! Csincilla! Szia! Na gyere! Nem? Hello. Megfogja a kezemet, Szofi. De harap, hogy eszi, próbálja. Né. Szia! Ezt a pókot mondod? Igen. Na hát egy ilyen lenne, pont valamelyik nap emlegette a pókot a fürdőből. Ilyen lenne. Az milyen durva volt. Szerintem én eldobnám a hajamat. Elfészítik, az biztos. Alig bírtuk kirakni az uharatokból. Az biztos. Ez megy a YouTube-omra, már 17 videó van fönt. Aha. Itt milyen pók van? Júj. Szőrös. Tarantula. Ez Maláziában van. Aztán... Nézd, milyen szőrös, figyelj rá, milyen szőrös. Júj. Várja meg engem, légy szíves. Ezek meg csigák. Azt a... Jó. Szia, csigasz.
kézbe lehet venni. Jó napot tessenek parancsolni. A Szilvi Szaúd-Arábiából származik és Pakisztánból parancsolni. Tessenek parancsolni, kézbe lehet venni a Szilvit. Szilvinek hívják, 6 éves kifejlett példány, és karácsonykor 28 tojásnak életet adott. Az igen. Aztán. És ki lett keltve mind, el lett adva. Aztán. Szilvi. Én lehet, hogy... Ősülő kategóriába tartozik, vegyes táplálékú, szakállas agáma az elnevezése, és Madagaszkár félszigeten, valamint Ausztráliában is megtalálható. Nem egy hosszú életű hüllő kategóriában van minősítve, tojásrakó, vegyes táplálékú szöcskéket, tücsköket, bogarakat, rovarokkal táplálkozik. És lehet neki almát is adni, meg salátát is. Visszaadom a kedves hölgynek a mobiltelefonját. Tessenek parancsolni, következő vendég. Látod, hogy megy? De cuki. Nem tudom. Nem tudom. Nincs itt a papír róla. De aranyos. Százemi. Jó. Pont azt veszik ki. Jó napot tessenek parancsolni, mivel lehet fáradni, kézbe lehet venni, meg lehet simogatni. Ő az egyetlen ki, aki 22 évig is hajlandó elélni. Ő már csak 4 tojást rakott a múltkor. Aztán. Ő már kevesebbet, mert ő még kicsi. Ő az egyetlen fajta gyík, aki 22 évig is hajlandó elélni, és a közel trópusokon lehet megtalálni. Ázsia. Észak-Ázsia. 6 éves. 22 év. És ő csak bogarakkal táplálkozik. És azért van neki ilyen vágott macska szeme, hogy éjszaka a sötétben jobban lásson, és egy hónapig étlen szomjan is kibírja. Narának hívják, 6 éves kifejlett példány. A közeltrópusokon, Kínától nem messze van egy ilyen, ahonnan mi származunk, az őshazánk. Zsimbólia. És Zsimbóliának hívják azt az őserdőt, ahonnan ő származik. És a vietnámi őserdőben is megtalálható, és Pakisztánban is. Tehát ő messze menőkig pakisztáni. Pakisztánból származik. De cuki. Csincilla. Szia. Szündőri van. Fölkapaszkodott. Nagyon ügyesen. Na, átjössz hozzám? Átjössz? Na? Vagy ide? Csak nyugodtan. Majd ha ő akar, ne tessük sietetni. Jó, persze. Mindjárt várjál. Gyere. Jaj! Ezt adom addig a videóról. Megy közben. Szia! Szia!
a kaméleon. Igen. Köszönöm. Jó napot tessenek parancsolni! Meg lehet fogni kézbe, viszont a fotózásért fizetni kell, aki fényképet akar. Nagyon cuki. Fizetni kell érte, ha a fotót fénykép árából összegyűjni. Tessenek parancsolni, következő vendég, 500 forintba. Arra mennyi, Peti? Úgy. Olyan Petise. Jaj, szia, Peti. Szia. Aha. Nem tudom, még mindig vissza akar mászni hozzám a Peti. Igen. Hát hogyne. Nem, mert tudja, hogy én szabadon engedem őtet. Tetszik látni, hogy szabadon engedem? Aha. Meg akar szökni. Ilyen huncut ez a Peti gyerek. Nagyon aranyos. Tessenek parancsolni, következő vendég, aki meg akarja simogatni. A fotózás az nem díjtalan, amennyi a fényképről befolyik pénzösszeg, abból eleséget veszünk a Petinek. Ja. Azért ott van is. Igen. Nézd csak, gyere. Óvatosan. El fog menni. Látod? Ne, szétkorni. Majd mindjárt. Várjál. Oda mutasd a kamerába. Itt van Niki. Ja, jó. Meg akarod fogni? Akkor fogjad. Úgy. Na fogjad. Ja, de cuki vagy vele, Szofi. Ne engedd, Szofi, ne engedd. Ne. Ne. Fogd meg! Maga. Hello. Felszoktam venni. Meg fogja enni? Ám majd kiderül. Ravasz a hó. Szerintem most alszik. Lehet. Szerintem most nem éhes. Lehet, de figyeld meg, a fók az ravaszám. Csak úgy teszi, mint figyelj, hát mocorog, mondtam én. Nagyon ravasz a fók. Mindjárt el fogja kapni. Ott a hínyá fölött. Ott van az a hínyá. Hát figyelj, mindjárt elkapja. Mindjárt el fogja kapni. Anya, nagyon izgalok, hogy fogja elkapni. Én is. De milyen szép tücsök. Hú, de ez a pók, ez brutál. Nekem a pók a kedvencem. Jó, én meg nem szeretem őket. Félek tőlük. Te már fogtál pókot? Nem. Nem még. Nem. Most félmászott a tücsök. Na föl tudom. Már föl az életéért küzd.